Respect buckalakok. Sziasztok, én Kristóf, Géble vagyok, és itt egy bejelentő videó lesz. Hát tulajdonképpen itt azt fogom megmutatni, mi várható a jövőbe. Lesz ma még itt online videó, meg volt amikor ott live-ot, és légy szíves, iratkozzatok fel a csatornára, mert akkor hát várhatók ajándékok, hát meg elég a csatorna érdekét szolgálni. Úgyhogy örülnék, hogy feliratkoznátok jó sokan, mert akkor lesz köszönő videó, 100 feliratkoznál, azt tervezem, és lesz még csupa gameplay. Hát tulajdonképpen, hát ennyi, amit el kéne mondanom, de hát még itt van Ádám is, aki mindig ezt a vonalas játékot csinálja. Hát én is, de most megpihenek erre a videóra. Hát ja, tehát GTA várható, Terraria, meg ők sor, hát mindenféle jó. És hát ja, meg lesznek életmések, ritkán azért, és de lesznek gameplay-k a vissza, hát a végigjátszásról, hogy segítsenek neked. Hát akkor búcsúzzatok, Kristóf, respect buckalakók, császtok.